Önök úgy viselkedjenek, ahogy a Bolog-Korláti kastély személyzetéhez illik. Az urak rangja személyzetük előkelőségén tükröződik. Az eleméri gróf úr tiszteletére rendezett estély pontosan 9 órakor megkezdődik. Fordítsanak... Jó reggelt, mi folyik itten? Ha megméltóztatik engedni, a mai napra szóló parancsokat adom ki. Ó, parancsok? Nekem csak egy kis kérésem lenne. Keressék meg nekem Rollát. Kezét csókoljuk, Zsózsitati! Jó reggelt, gróf urak! Találkoztak már Rollával? Ma reggel még nem volt szerencsénk hozzá. Azt sem tudjuk, hogy Bolla hazajöttem már egyáltalán. Hazajött szegénykém. Biztosan nagyon álmos volt. Lehetett már éjfél is, mire megjött. Na de hát hol volt, kérem? Azt nem tudom. De az én unokám akárhol volt, biztosan jó helyen volt. Na de éjfélig? Hát ez lehetetlen, kérem. Miért jobb helyen volt, annál lehetetlenebb, kérem. Szerintem jobban tette volna, Ugyebár velünk maradt volna. Ha bolond volna. Kérem. Már egy órája keressük róla. Már több mint egy órája. Pontosan egy órája. A maga órája siet. Nem, a magáé késik. Ez lehetetlen, kérem. Uraim, ne vitatkozzanak, tegyék le, ami a kezünkben van, és figyeljenek rám. Maguk hogy nem
Honnan találták meg ezt a rollát? Hát hova mentek? Hol keresték? Mi tegnap este lementünk a faluba együtt, ott aztán én jobbra mentem, én pedig balra. Aztán nem is találkoztunk már, csak most, reggel. Akkor honnan tudja, hogy Rolla nem töltötte az estét Mixivel? Tényleg? Hát erről én nem is tudhatok? És maga Pixi? Nem bírja elképzelni, hogy esetleg Pixivel volt? Nem bírom elképzelni, rettenetes volna. Hát, ezt majd döntsék el egymás között. Ha esetleg párbajra kerülne a sor, okvetlenül értesítsenek, azt látni szeretném. Uram, ha ön tegnap este együtt lett volna Rollával, én ezt kénytelen lennék a legnagyobb piszkosságnak minősíteni. Becsület szavamban nem voltam a Vólában. De ön lett volna a Vólával, akkor azt tudd meg, hogy közönséges csipkapogóságnak tartanám. Becsület szavamra nem voltam együtt Rollával. Akkor egyikünk sem volt Vólával. Hát akkor ezt az ügyet tisztáztuk. Akkor most menjünk és keressük meg Rollát. Keressük meg! Na de hol van az én arany zsebórám? Az előtt tettem ide a padra. És az én arany zsebórám? Kikérem magamnak ezt a gyanúsítást, távozzanak! Hát kérem, ez forradalom, ez anarchia. Én őt teszem felelősség mindenét, Stefánia. Krisztián mama, és mi egymás? Jó reggelt, jó reggelt! Mitől vagytok olyan izgatottak? Kezét csókolom, mama. Azért, mert Rolla késő éjjel érkezett haza. És a pillanatban sem tartózkodik a szobájában. Hát ez borzasztó. Ilyen még sose történt meg egy grófi kastélyban. Nincs a világon olyasmi, ami ne történt volna meg egy grófi kastélyban. Mama, kérem, ne méltóztassék ilyen megjegyzéseket tenni, kérem. Este 6-kor még boldogan horgoltunk. Akkor felugrott szegényke, azt mondta fonalathoz. A drága Pixi és Mixi ugrottak, hogy ők segítenek, és azóta nem láttuk szegénykét. Meg vagy őrülve, hát úgy beszélsz róla, mint egy elmúltról. Csöngetek Leopoldnak, hogy azonnal küldje be róla. De hol van? Innen kérem az a kis ezüst csengő. Nem kell olyan türelmetlennek lenni, már én is elküldtem róláért, hogy keressék meg. Nagymama, kérem, hová tűnt innen az a kis ezüst csengő? Honnan tudjam én azt, fiam, nézzél jobban körül. Megragadom az alkalmat, ha már így magunk között vagyunk, és nyíltan kimondom, hogy a mamának kleptomániája van, kérem. Tudom, fiam, már az udvarnál is mindig rajtam kerestek mindent, ha valami elveszett. Nagy botrányok voltak ebből. Kezi csókolom! Róla végre előkerült! Hol volt, kérem? A kertben, Most igen, de tegnap este hol volt? a vásárban. A vásárban? A vásárban, a részek pórok között. Nagyszerű a vásárban. Milyen volt a vásár? Ugye jó volt? Nagyon jó volt. Leánykoromban én is voltam egyszer a vásárban, az is nagyon jó volt. De most nem jut eszembe, miért is volt olyan nagyon jó. Nagymama, Elájulok, ha arra gondolok, hogy egy falusi vásárban sétált egyedül. Nem egyedül, Ne elájulok! csak nem ismerkedett meg valakivel. de megismerkedtem. Ismeretlen emberekkel nem illik sétálni. Nagyszerű! Most jutott eszembe, miért volt olyan jó azon a régi vásáron. Kivel ismerkedett meg? A segédjegyzővel. De mama! Azonnal mondja meg, hogy ki volt az. Nem tudom, nagyon rendes ember volt. Ember? Hát szóval nem arisztokrata. Ennek a lánynak még nálam is több esze van. Borzasztó, ki lehetett az? Bon volt, vagy mi egymás? Nem, az lehetetlen. Hát a tanító az nős. A református pap az meg túl öreg. A jegyző az meg Herkules fürdő nyara. A segédjegyző? Ó, mama, kérem, az teljesen ki van zárva. Azt nekem
nem mondjátok. Hát múlt héten szöktette meg a postás kisasszonyt. Na, várjuk csak. Talán a főszolgabíró? Ó, győgy, főszolgabíró. Főszolgabíró, az is nagyon jó. Nem tudom. Csak azt tudom, hogy szép volt. Hogy kedves volt. És hogy most vége van. Ne beszéljünk róla többet. Kérem, Rólának azonnal félhez kell mennie. Mixihez vagy Mixihez? Sorsoljátok ki. Fel kell dobni mind a kettőt is, amelyik a fejére. Nagymama, kérem, az két nagyon derék fiatalember. Vagyis akarom mondani, két nagyon derék ajsztokata. És még hozzá kuzenek is. Ami aztán igazán nagyon jó. Igenis, nagyon jó. Csak egyetlen bajuk, hogy olyan földhöz ragadt szegény fiúk, azzal a rongyos 1000 holdjukkal, jaj Istenem. Róla kérem, maga most mit játszik azokkal a növényzetekkel? Mit mondtam most? Hogy Pixi vagy Mixi azzal az 1000 rongyal. Szíveskedjék ide figyelni, kérem. Róla magának sürgősen férhez kell mennie. Ha nem Pixihez vagy Mixihez, akkor Gróf Elmérihez. Ma megérkezik, estét rendezünk tiszteletére. A Friedenauer őrgrófikat is meghívtam. A Gróf Elmérinek 40 000 holdföldje van, és a trónörökös barát is borzasztóan szerelmes magába. Már 2 éve küldi önnek a leveleket Afrikába. Mert meglátta a fényképemet. Aha. De én nem láttam az övét. 15 évvel ezelőtt elment Afrikába, és senki se tudja, hogy hogy néz ki. Én emlékszem rá, hülye volt már gyerekkorában is. Nagymama! Egyébként is. Milyen ember az, aki 15 évig oroszlánokra vadászik? Az ember eltölti az idejét. Tudom. Azért horgolok 2 éve egy terítőt, amit soha semmire se fognak ráteríteni. Na és én 20 éve horgolok kesztyüket, amit soha senki sem fog felvenni. Nagyon sajnálom, de ez engem untat. És nem akarok egész életemben egy oroszlánvadásznak kesztyüket horgolni. De kérem, a trónörökös barátja! A trónörökösnek sem horgolom. Stefánia, mondom kérem, ez forradalom, ez anarchia. Jöjjön kérem, ezen most mi ketten rágódni fogunk. Róla kérem, addig maga kérem. Mit csináljak, papa? Várjunk csak, addig maga kérem, szégyelje magát. Kérem, rágódjatok csak. Egyedül mentél a vásárra? Nem. A marcsával? A konyháról? Szép volt a vásár. Gyönyörű volt.
reggelt volna. Jó reggelt kívánok! Hogy aludtak az éjjel? Egy cseppet nem aludtam. Egész éjjel magát kerestem. Mi az, hogy te kevested? Én kevestem. Pedig én magával ülök, Mixi. Hát mi, hogyan? Magával is együtt voltam, Mixi. Persze, persze. Csak úgy gondolatban. A vásárban megismerkedtem egy férfivel is. És egész éjjel magukra gondoltam, hogy maguk mennyire mások, mint ő. Na látja róla. És miféle férfivel ismerkedett meg? Egy gróffal? Te képen. Csak nem a köznépből való volt az a férfi. De bizony attól félek. Kompromittálta magát? Ki volt az képen? Mi annak az izéje? Hogy is mondják azt az izét, amivel azt a kenyedet keresik? Munka. Igen. Mi annak az illetőnek a munkája? Semmit sem tudok róla. Hát akkor honnan tudja, hogy nem gróf? Megéreztem. Adjön, Mixi gróf. Adjön, Mixi gróf. Látod, kérlek a lássad? Én is mindig mondom, meg lehet érezni, ha valaki nem a biztokvata. Hát kérlek, ez nem vitás. Már csak a szagáról. De ezt most azt nem tudom, hogy ilyen körülmények között elvehetjük a Rollát feleségül. Ezt meg kellene kérdeznem a jogtanácsosomtól. Hát az egyenlőre mellőzhetjük, mert mégiscsak 10 000 hold, az 10 000 hold. Most csak az a kérdés, hogy melyikünk vegye el. Meg kell állapodnunk, hogy egyforma sansszal indulunk. Külön-külön egyikünk sem beszél Rollával. Nagyszerű ötlet. Ez így korrekt, kérlek. Rolla minden befolyás nélkül döntsön, hogy melyikünkhöz akar férhez menni. Akkor én megyek megkérni a kezét. Állj meg! Gyere vissza! Állj ide, kérlek, mellé. Egyedül egy lépésen. Egyszerre indulunk. 1, 2, bal, jobb. Mennek a majmok, a grófok. Na! Sörök mindig és sikálok, nem szégyellek eztet. A mosót megnyő mellett állok, és a szívem reszket. Mert nem nagy veszedelem, az örömnél több benne a bánat. Sejjehúja hely, Marcsi te ügyelj, mert még ebből cifra dolog támad. Fáj a szívem, jaj, a szívem, hogy fáj. Várj bár, siatod, még hogy elhagytál. Győzd még el utánam, négy kéz lábaz, én meg sose nézek többé rád. Rokolyám rongyos mégis, hogyha megriszálom egyszer, az öreg gróf is megkínálna mondulás pereccel. Minek a nekem, nem őt szeretem, kevelemben más képe van írva. Sejjehúja hely, Marcsi te figyelj, a szerelem visz téged a sírba. Fáj
méltósága hivatott. Tehát akkor hol van? Annyi a dolgom, azt se tudom, hogy hol áll a fejem. Mindegy, na, meg kell várnom. Na, itt vagy, Marcsa? Kezi csókolom méltósága. Hallom, lenn voltál tegnap este a vásárban Rolla kisasszonnyal. Igenis, kezi csókolom. Na mesélj, milyen volt? Jaj, az gyönyörű volt, kezi csókolom. Szólt a muzsika, meg a címtányér, meg a nagy dob, meg a kereplők. Nincs is annál szebb kezi csókolom egy ilyen vásárnak. Nem az érdekel engem. Mondd meg azt, milyen volt az a férfi? Hát az nem egy kimondott szépség, de nekem gyönyörű. Aztán nem tudod, mi annak a foglalkozása? Hát hogy ne tudnám? Segédlovász a méltóságos Eleméri grófuréknál. Szamár vagy te, édesfiam, én azt kérdezem, hogy Rolla kivel volt. Ó, hát azt én nem láttam. És merre voltatok? Hát voltunk a Várszínházban, aztán voltunk a Csodapóknál, aztán a Céllövöldében, aztán meg egy kicsit sétafikáltunk. 4-esben? Nem, dehogy is, 2-esben, a Miskával. Mondom, lányom, hogy szamár vagy te. Én azt kérdezem, hogy Rolla hol járt. Hát én azt nem láttam, kezi csókolom. Azóta nem is láttad? Hát, dehogy is nem, éjjel-nappal őt látom, azt a huncut szemét, azt a... Itt van, most is őt látom, itt van, Miska! Kezét csókolom! Szervusz, Marcsa! Hát ez az a Miska? Volna, a méltósága meg az öreg méltósága. Öregem! Te vagy, fiam, a segédlovász Eleméri gróféknál? Igen, ismertósága! Aztán hogy kerülsz ide? Hát tetszik tudni, most, hogy a vasútépítés folyik, a mérnök úrat szállt meg az Eleméri kastélyba. De mivel az Eleméri méltóságos úr ma megérkezik, hát leszállítottam a mérnök urat a faluba. Aztán miféle vasútépítés az te? Hát ami itt folyik a kastély, meg a falu között. Aztán miféle mérnök úr az? Hát a Baracs mérnök úr, aki vezeti az építkezést. Nős? Nem kérem, nőtten az. Nem hiszem, hogy méltóságra szóba jöhetne nálam. Rígy már, meg kapsz egyet? Vasárnap délután hol volt az a mérnök úr? Hát én azt nem tudom, csak azt láttam, hogy a falu felé ment. Rolla! Rolla! Ezért csókolom! Miskám, gyönyörűségre! Még van egy kis elszámolni való. Hát aztán meg mi baj van velem? Tudod te azt nagyon jó. Hát nem rámosolyogtál arra a két hülye grófra a vásárba? Én ne? De különben is azt már tegnap este megbocsájtottad. Most jut eszem, hogy mégsem tudom megbocsájtani. Áj, Miska, érdemes arról annyit beszélni, hát 100 gróf kitesz annyit, mint egy Miska. Ne hízeleg, Marcsa, ne hízeleg. Tudom én nagyon jó, hogy nem mehet volna kikezdeni veled ez a két mamlasz, hanem biztattad volna őket. Én? Ha úgy viszáltad magad, Na és ha riszáltam magam? Miért ne riszáltam volna? Mert egyszer volt szíves megkérni a kezem, aztán azóta is csak hétről hétre halogatjuk a készfogót. ó, ne félj, Marcsa, ennek vége. Nem halogatjuk tovább, ennek vége. Most egy hosszabb halasztást jön. Ne bolondozzék már, Kent! Inkább mondja meg komolyan, mikor lesz az esküvőnk? Nem tudnám mi megesküdni. Fejre akarok azt nem pontosan tudni. Hiszen olyan szegények vagyunk, hogy az egéri sírva mennek ki a kandangó. Attól mi még úgy élhetnénk, mint a galambok. Úgy ám, olyan keveset ennénk. Miska, majd csak lesz valahogy. Én inkább elmegyek a Baracsmérnök úrral szerencsét próbálni. Meg tudná azt tenni? Most megyei gyerek vagyok, meg. Azért előtte még az esküvőt megtarthatnánk, hiszen már egy kis előleget is adtam rá. Nem visszazem, Marcsa. Vissza fogok így jönni a világból. Azt akkor majd megadod az egészet.
Hát azért én csak másképpen képzeltem azt el. Azt hittem, hogy majd elvesz hamarosan, aztán majd szépen fog velem bánni, úgy finoman, mint egy gróf kisasszonnyal. Én is aztán szépen finoman fogok magával beszélni, mint egy gróffal. Hát, te turista, hogy kell az Marcsa, nem értesz te ahhoz. Ahogy ne tudnám, ha muszáj, tudok én nagyon finom is lenni. Itt lesem a konyteszeket, megtanultam tőlük az úri viselkedést, meg a konytesz táncot is. Ha akarja, megtaníthatom magát is rá. Na azt már igazán szeretném látni. Színvalé! Hármat létszarra még, miért ne tennéd szélvebbé? Szívről és finoman. Formája vagy! Még két lépés után, garderob és garderob. Csendes tánc nincs kezdve. Ez hát, ott ez kezdve. Hosszasári, hossza, minden nap megforduló. Ráadásnak három csók, csattanó, csappanó. Hosszasári, hossza, minden nap megforduló. Add a szádat, angyalom, hajnali csókolom. Járjuk most a javán, azt a barleg szombliát. Hát ilyen egyszerű. Jobb ez, mint egy menü, pár fin nahlanok, garderán és garderobok. Fordulj még jobbra át! Ez lesz a Veszpahát. Hosszasári, hossza, minden nap egy forduló. Ráadásnak három csók, csattanó, ceppanó. Hosszasári, hossza, minden nap egy forduló. Add a szádat, angyalom, egy hajnali csókolom. Hát mit szólnál ahhoz, ha én tudnám, kivel voltál tegnap a vásárban? Róla kérem. Ünnepélyes bejelentést kívánok tenni, kérem! A Pixi és Mixi grófurak megkérték a Rolla kezét! Hármasba fogunk élni? Nem kérem, magának kell eldönteni, hogy melyiket választja a kettőjük közül. Egy harmadikat. Az kicsoda kérem? Csak úgy egyszerűen havacs, semmi elő, semmi hátul, olyan a level. Kérem csak a mérnök urat, hölgyeim és uraim, legyenek nagyon kedvesek ez a vasútépítő mérnökhöz, ugyebár, mert nekem nagyon fontos az állomás miatt. Róla kérem maga, különösen legyen kedves hozzá. Ez nagyon furcsa. Rendkívül furcsa. Kezet fogni egy ilyennel? Nem tudom, kérlek. Majd megkérdezem a jogtanácsosomat. Parancsoljon!
és uraim, bemutatom Baracs István mérnök urat. A feleségem. Kezit csokkolom, Baracs. Az édesanyám. Kezit csokkolom, Baracs. A lányom. Kezit. Mi is kezet fogunk vele? Mindenki kezet fogott vele. A két kuzinom, a Récsei Pixi és Mixi gróf urak. Baracs! Szervusz, Baracs! Hát nagyon örülünk, hogy megismertünk téged, és ugyebár hát most ez a vasútépítkezés folyik, ugye hát szeretnénk neked berendezni egy irodát itt a kastélyban, és nagyon megtisztelni bennünket, ha itt is laknál. Nagyon köszönöm. Tehát tudunk szobát adni a mérnök úrnak? Hát persze, hogy tudunk. Hát addigra megkérjük a Pixi és Mixi grófurakat, hogy költözzenek át a tiszti épületbe. Na de kérlek! Kérlek! Láttam, hogy nagyon megértők vagytok. Hát ez természetes. Magától értetődő. Ma estét rendezünk az eleméri gróf tiszteletére, aki ma érkezik vissza Afrikából. Ismerem, találkoztam vele Ugandában. Igen? Igen. Szintén oroszlánt méltóztattál vadászni. Nevén vasutat méltóztattam építeni. Vasutat. Igen. Hát igen, az is nagyon fontos. Hát szóval nagyon szeretnénk, hogyha te is részt vennél ezen az estén. Köszönöm. És most, ha megengeded, akkor megyünk és intézkedünk az irodád és szobád felől. Stefánia, kérem, jöjjön. Nézzék csak, mit találtam! A zsebórán! Most már értem, miért tetszett Rólának annyira a vásár. Miért jött utánam? Én nem jöttem maga után, sőt, ha ezt tudtam volna, a tegnapi estét sem töltöttük volna együtt. Ne sajnálj azt az estét. Szép este volt. De ma nem lett volna szabad találkozunk. Nagyon sajnálom, tudja. Én azt hittem, hogy tanítónő vagy postamesternő, hogy sokkal szebb lett volna. És ha nem így találkoztunk volna, Hát, akkor talán most bevallanám, hogy szeretem. Persze ebben a kastélyban mindez olyan nevetségesnek hangzik, de mit szólna, ha elvinném innen? tudja, hogy ez lehetetlen. Látta a családomat. Tegnap még minden olyan szép és egyszerű volt. Ma egy egész világ választ el bennünket egymástól. Nem tudom, hogy mit akarok. Boldog vagyok és sírni szeretném. Menjenek. Ez semmi értelme. Nem. Maradjon. Ma reggel, mikor felkeltem, rózsaszínűnek láttam az egész világot. Nem is akartam más látni. Csak rózsákat. Csupa rózsa, drága, szép, tovasú van, gyönyörűség, üdei attal kínálna a múlt, befödi már. Nem a szerelem álomkép, csillag az ég új felén. Vágyakozik a szív felét. Úgy szeretnék boldog lenni, vagy miatta tönkre menni, ha nem vagy enyém, elhagy a
szépen, a Lola megint nincs sehol. Lehet, hogy azzal a pavacsal járkál valahol. Hát ez rettenetes lenne. Provokálni kellene. Ez igaz, kérlek. Csak hogy az ilyen izék nagyon jól tudnak sportolni. Igaz. Csinos! Határozottan csinos. Nem ezt láttuk tegnap a vásárban? Hová, kedves kis mezei kökölcsün? Kedves csillagvivák! Hát, ha nagyon kíváncsiak, a Miskát keresem. Ki az a Miska, kérlek? Segéddovász és a vőlegényem, őt várom. Nem jönne el velünk egy kicsikét izélni? Beszélgetni? Menne a görcs. A görcs? Hát 2 gróf csak kitesz annyit, mint egy Miska lovász. 2 gróf? Gróf alsó és felső edoméri Récsei Pixi. Gróf alsó és felső edoméri Récsei Mixi. Hát, Miska ugyancsak egy van, de 2 gróf sem kutya. Na látja, kérem, hát akkor... Úgy csak kérem a kalját. Akkor... Harcsa! Hát én megmondtam, hogy hagyjanak már békében. Szerintem ez a Miska! Akkor mi most megyünk? Hát akkor fussunk! Marcsa! Oda te már szállunk vágva! Nem. De lehet szarma még egyszer meglátom, hogy útbaroltat maradnak ezekkel? Ó, Miska lelkem, nem én akartam, hanem ők akarták, hogy én akarjam, vagy... Megálljatok, csak ezért még szorultok! De majd még mi is beszélünk erről. Inkább mutasd, merre vigyem a mérnök úr csomagját. Nem tudom, nem ismerem fönn a szobákat. Akkor eledjél vissza a konyhába az átszalgok közé, amíg jó dolgod van. Hát kedves barátom, tudtommal a szobád és az irodád már rendben van. Igen, nagyon köszönöm. Hát akkor beszéljük meg ezt a vasútügyet. Kérem, nagyon szívesen. Hát ugyebár természetesen ez a vasútállomás itt lesz a kastély mellett. Nem, a vasútállomás innen 5 kilométerre lesz a falu mellett. Igen, kérem, megértem. Na, pedig nagyon egyszerű. Sokkal könnyebb egy családnak 5 kilométert megtenni hintón, mint 300 családnak gyalog. Igen, kérem? Igen. Hát ha a vasútállomás a falu mellett lesz, akkor nyugodtan lehet az ön irodája is a faluban. Kérem, nyugodtan. Hogy van a kedves mérnök úr? Köszönöm. Kedves mérnök úr, parancsoljon egy kis villástekkel ide A befáradni. mérnök úr nagyon jól van, és a mérnök úr nem éhes. Kedves mérnök úr! Parancsolj a szobába rendelkezni. A mérnök úr nem kívánja a vendégszerzett szeretetünket igénybe venni. Mérnök úr, hoztam egy csokor rózsát. Remélem szereti a rózsákat. Nem kérem, a mérnök úr csak a falut szereti. Igen, kérem, én szeretem a falut, de a rózsákat is szeretem. Tehát akkor én most megyek és intézkedem, hogy a csomagjait azonnal hordják le a kocsihoz. Természetesen ilyen körülmények között nem kívánhatjuk, hogy a mérnök úr befáradjon erre az estére olyan messze a faluból. Úgysem érezné jó magát ennyi gróf között. Neszpa? Stefánia, jön kérem. Róla, gyere! Maradj róla. Én kérlek, rögtön tudtam, hogy aki nem tagja a kaszinónak... Én is voltam, kérlek, akinek a neve mellett nincsen olyan az egyetlen. Én már a szagáról megismerem ezeket. Gyerünk, kérlek, a merre tisztában levegő. Az ember, kérlek, utazik a vasúton. És nem építi. Beszélgessetek csak nyugodtan, ne törődjetek ezekkel. Én mondom nektek, gyerekek, hogy a vására fontos az életben, és semmi más. Nem értem ezt. Mi történt itt? Ne foglalkozom vele róla, de tudja, magától ez a pár kedves szó, ez nagyon jól esett. Én most búcsúzom, és jó mulatást kívánok a mai estéhez. Szívesen töltöttem volna ezt is magával. Igen, akkor jöjjön el, én elviszem magát abba a másik világba, hát egyelőre csak az édesanyámhoz. Sajnos ez lehetetlen. Mondja meg róla őszintén.
Szeret maga engem? Azt hiszem, igen. Igen, akkor miért nem jön vele? Ne haragudjon. Engem grófnőnek neveltek. Értem, hát akkor róla grófnő. Csak még én csak. Már csak ez az egy rossz mérnök úr. Viheted is vissza őket, fiam, onnan hoztad. Már is elmegy a mérnök úr. De ha miért? Azért, fiam, mert ebben a kastélyban csak az számít embernek, aki gróf. Eleméri. Az a kelekótya oroszlánvadász, az kell nekik. Micsoda hajlongás lesz itt ma este. Talán a lányokat is hozzáadják. De jó, hogy tetszett mondani. Egészen kiment a fejemből a sürgöny. Miféle sürgöny? A sürgöny érkezett az eleméri kastélyba, hogy az eleméri méltóságos úr lekéste a vonatot, az nem érkezik meg estére. És akkor most mi lesz az estéjjel? Ám, nélküle tartják meg. Várjál csak, Miska. Nem is olyan biztos, hogy megérkezik ez az eleméri, vagy nem érkezik meg? Hát? Hát most hogy ne érkezne meg, mérnök úr? Hát hogy érkezne meg? Ide figyelj. Engem kikosaroztak, mert nem vagyok gróf. Jó van. Hát majd adok én nekik olyan grófot, hogy életük végén megemlegetik. Te vissza! Óriási ötletem van. Ma éjszakára te leszel eleméri taszilógróf! Nem én még 5 percre sem. Hát miért? Hát félsz, hogy kidobnak? Mérnök úr, ezek még lecsuknak. Á, de ott csuknak, ide figyelj! Ma este már együtt vacsorázhatsz a finom gróf kisasszonyokkal. Ne tudja, nem kedvelem ezt a fajtát. A marcsának nem volna olyan utolsó természete? Inkább ahhoz lenne gusztusom. Na, hát, ha ezt a marcsa is meglátja, Az nem volna rossz, na, hát racsolni tudsz? hiszen akkor nem volna hiba. Na, hát a kártyát ismered? Ugye ismerném? Na, hát lovagolni meg tudsz. Installom. Na, hát akkor te született gróf vagy. Na, vállalod? De a fene, aki eszi, most majd egy gyerek vagyok, már kezdem is. Ez az Miska, na ide figyelj! Most akkor lássuk, hogy miből áll egy gróf. Gyere ide, ülj le szépen. Úgy. Hát ne így, hát tedd keresztbe a lábad. Sokkal kecsesebben. Úgy, így. És most aztán nagyon figyelj. Mondd utána. Szervusz! Kérlek, aláss! Szervusz, kérlek alásson. De így figyelj! Sokkal kecsesebben, lazábban, finom. Szervusz! Kérlek, alással! Szervusz, kérlek alásson. Na, sokkal jobb. Mondjál ilyeneket is, hogy méltóztassál parancsolni, parancsoljál méltóztatni. Fogadtuk kérlek, ezzel koronába. Hát mi izé más meg egyáltalán? Na most te jössz. Szervusz, kérlek alásson. Méltóztassál parancsolni, meg szíveskedni, meg szíveskedjél a parancsolni, meg méltóztatni, meg fogadtunk a barátommal 1000 koronába, az mi, hogy bizés, mi egymás. Szervusz, kérlek alásson. Méltóztassál parancsolni, szíveskedni, parancsolni, méltóztatni. Hát örvendek a szerencsének, fogadtunk kérlek a barátommal 1000 koronába. Hát mi, hogy biztos mi egymás? Meg egyáltalán! Meg egyáltalán! Hát nagyszerű! Amihoz neki 300 év kellett, azt mi megcsináltuk 5 perc alatt. Mérnök úr? Akkor
kis világbogár! Ide figyelj, Tubicám! A csomagjainkat a tiszti épületből legyen szíves átvitetni a mi szobánkba. Ne tessenek haragudni, de én most nem érek rá. Miskával kell beszéljek, egy nagyon fontos dolgot elfelejtettem neki mondani. Na, azt most keresheti, elment az innen Pavacs mérnök úrral. Elment? A mérnök úrral? El, bizony! El! És többet ide be nem teszik a lábukat. Te jó Isten! Hát világra ment! Őrgróf Friedenauer Ubul és családja. Hölgyeim és uraim, kedves vendégeim! Egy nagyon kellemes meglepetést adtak önök számára ma este. Eleméri gróf úr bocsánatot kér, hogy egy pár percet késik. Kéri, hogy addig fogadják legjobb barátját olyan szeretettel, mint őt magát. Hát a legjobb barátja a mi barátunk, ugyebár? Parancsoljon! A baracs! A baracs! A baracs! Csak egy kis perc türelmet kérek, barátomat bemutatom. Külföldön járt idegen mélet, bolyongott zordul utakon. A család fája 1000 éves, ő maga csupa faderő. S bár a godora kissé érdes, a fellépése megnyerő. Tassilo a neve, Tassilo a helye, Tassilo egy büszke nagy úr, kiért a nő, mint lángra gyúl. Tassilo a neve, Tassilo a helye, Tassilo egy büszke nagy úr, kiért a szívfélő. Tigrisvadász világos elme, e fegyülék oly ritka már, és legfőképp nők veszedelme, hangja szívben muzsikál. Szemében van valami mély tűz, és csupa esprit a szava. Ha ő egy célt maga elé tűz, az már a győzelem maga. Tassilo a neve, Tassilo a helye, Tassilo egy büszke nagy úr, kiért a nő, mint lángra gyúl. Tassilo a neve, Tassilo a helye, Tassilo egy büszke nagy úr, kiért a szívfélő. Eleméri Tassilo őrgróf úr őméltósága. Parancsolj! Hát, mi? Hogy? És miért más? Kedves barátom, Isten hozott téged, és amit látod, itt mindenki összegyűlt a te tiszteletetre ma este. Fane bánja! Szilupé! Kedves gróf úr, lesz szerencsénk, roppant örvendünk önnek, hogy van mindig. Comme toujours! De remélem, hogy megtisztelsz bennünket. Kinére? Mi a fenére? Természetesen a gróf úr velünk vacsorázik. Szívünkre Dazsóni kedves kérdés adja magát, lakj ide ül a szavamon,
Jól megy bizony, de tudod, a szívem mégse lett vígabb, Miska. Az ördög tudja, mi van velem. Úgy szeretnék boldog lenni, vagy miattad tönkre menni. Ha nem vagy enyém, lehagy a remény. Ha nem vagy enyém, nem kell semmi. Úgy szeretnék boldog lenni, a szíveden megpihenni. Ha nem vagy enyém, a föld kerekén. Nem érdekel, nem semmit, semmi. Kedves Tassilo barátom, szeretnélek bemutatni a feleségem édesanyjának. Ó, mennek a szerencsének. Hogy van, nyanya? Ez milyen aranyos ember! És a kedves lányom. Mi a teremtés itt, a szép lány? Ez igen? Szabad a karját. Hölgyeim és uraim, akkor parancsoljanak be az ebédlőbe! Parancsolunk, majd kiesik a gyomrom az éjségtől. Ez a Miska. Most meg egy gyerek vagyok én. Te jó Isten. Fáj, fáj a szívem, jaj a szívem, hogy fáj. Várj, siratod, még hogy igen hagytál.
mondom kérlek, hogy roppant kevés sanszunk van Rollánál. Én is úgy látom, Elemérihez fogják feleségül adni. Hát akkor mehetünk egy házzal tovább. Illetve egy kastélyjal tovább. De azért ma még kimulatjuk magunkat. Kedves ember ez a Tassilo. Nagyon kedves, de furcsa szokás ez a hátbavágás. Ha ez van, meglát minket. Nagyon furcsa. Nekem már fáj a hátam. Meg a tüdőm. Képzeljék el, akkor látom, hogy ugrik felém egy melyikű nagy oroszlán. Mondom, Miska. Vagyis Tassilo. Most van meg? Megfordultam gyorsan, hát onnan is ugrott egy nagy oroszlán. Na és? Na és? Hát mit na is? Leálltam gyorsan. Az nem egymásnak ugrott a két marha. Megparancsolsz valamit a büféből? Jó, már kegyelmes uram, úgy tele a hasam. Kapjad ez is egyet. Disznó jó vacsorát csináltál, fele a jó dolgot. Fele jól nézem magam, mint a kakam Mennyországba. Milyen finom hasonlat. Néni, az én kék kügye barátom. Mondjátok, biztos, hogy ti gófok vagytok? Hát hogy kérlek? Nem értem, kérlek. Nem érzem a szagotokon. Ez egy gófszag, ez még bálószagnak is alig-alig. Mindegy jófák vagytok. Borzasztó szokás. Rémes szokás kérlek? Az én Baracs barátom. Hogy maradsz, drága barátom? Köszönöm, remekül maradtok, remekül. Én már nem is harcsolok, csak ha eszembe jut. Ezeknek már minden jó. Hogy válasz? Nagyszerű, hogy válasz. Rolla, hölgy válasz van, ki jött fel Eleméri grófot táncolni? Pardon, hölgy válasz van? Rolla? Szabad felkérnem. Mit csináljak? Jó ízlése van. Még most már nem várunk, egy táncot eljárunk el. Táncolok! Nézzél van, egy szép van, tánc végül, Táncnál nincsen jobb, nincsen szebb táncnál, a csók sem édesebb. Lapcsicmácskám, netten csusszon a parketten, nem tánc mennek át. Egy-két óra vagy 3 van, és nem válok ebből, nem áll. Tánc, tánc, bácsolódik, tánc, tánc, szép maradni, majd tánc. Te kis angyal, édes, édes angyal, nézd el ölej puha karattalán, azt a cipra angyalán. Angyal, édes, édes angyal, szíved arad egy világot, abba nem hagyom csillagon, és addig járok édes pár csillagon. Csak frissen repülőnek jobban tudjuk, mint Mint örülök, szállnak megszűnni. Járd, járd, de neked inkább kincsem, járd, járd, más dolgod úgy sincsen, ezt nem teszek návid, hajrá hasadtáig, így ám, így. Lassacskán, csendeskén, hajlongom, ketteskén, két rózsaszál. Megmozdult hirtelen, s táncol a bálterem, fogom lesz a szál.
te kis angyal, édes, édes angyal, nézd rám, lej puha karoddalát, azt a cifra angyalát. Angyal, édes, édes angyal, szívem magad egy pillanat, akkor nem hagyom csillagom, és addig járjon édesapám csillagom. Édes fiam, hogy kerül ide az estére ez a Miska? Miféle Miskáról tetszik beszélni? Édes fiam, amiért én itt lakom, ne gondolja azt, hogy én is olyan hülye vagyok, mint ezek. Délelőtt volt szerencsém megismerkedni Miskával, Eleméri gróf úr segédlovászával, és most itt van frakban, mint gróf Eleméri. Igen. Hát akkor muszáj bevallanom ezt az egészet. Tetszik tudni, én találtam ki ezt a kis tréfát. Gratulálok! Igazán kitűnő tréfa. Ez a Miska gyerek pontosan úgy viselkedik, mint egy vidám lovász, aki már ivott egy kicsit. És mindenki el van ragadtatva tőle. Hát ilyen sokat jelent egy monokli. Igen. Tetszik tudni, ez óhajtott a kis tréfa tanulsága lenni, de már nagyon megmántam az egészet. A társaságot akartam nevetségesé tenni, és a vége az lesz, hogy Rollát teszem nevetségesé. Neki sem fog ártani. Szeretném, ha botrány nélkül simán be tudnám fejezni ezt az egészet. Mit tegyek? Hát, ezt a Miskát kellene innen szépen elszöktetni. Biztosan úgyis marcsájával lenne legszívesebben. Bízza csak rám, majd én megpróbálom. Nagyon szépen köszönöm, nagymama. Szerencsét, hogy öreg anyádnak szólítottál. Na, hála Istennek idáig eljutottam volna, de most innen hogy jutok tovább? Néni, a kis virágbogár! Mit keres itt szentem lelkem? Hát csak gyűjtem, mert nem tudtam meglenni anélkül, hogy a gróf urakon ne legeltessem a szemem. Hát csak legeltesse, kis galambmadár! Megses engedelmével, addig mi is legeltetünk. Maga roppant csinos. Csak nem akarnak udvarolni nekem? Hát hogy ne udvarolnánk? Csak lenne 10 000 hódja. 10 000? Ha 8 holdam lenne, már szóba se állnék magukkal. A szívüket se látnám. Valóban, Mixi, mi lenne, ha nem mindig a vagyon szerint udvarolnánk, hanem a szívünk szerint, mint a parasztok. Apám mindig azt mondta, szeretembe csak akkor gondolj, ha már nincs más megoldás. Hát maguk nem szerelemből nősülnek. Nem, bizony! És nem félnek attól, hogy olyan gyerekeik lesznek, mint maguk. Ne rémítgessen! Hát, ha megengedné, akkor én felkérném egy táncra. Vagy pavancsolna egy csókot? Dehogy és! Hát attól fél talán, hogy az a Miska lovász meglátja? Hogy a Miska meglátja? Az nem is lenne rossz. Na látja, kérem. Hát Gróf urak?
Hallod lelkem, bózsás kedvem, miért vagy olykor szép? Mert miért ne lennék, vagyok is, no meg leszek is csak azért. Keringette, honnan szedte, friss beszéde van. Mert friss a lelkem, firik is, hát a szava is csak olyan. Mert friss a lelkem, firik is, hát a szava is csak olyan. Minden nőnél így a szokásom, ha teszem át udvarlásom, tisztel fognő kérlek alá, hallgass rám. Udvarolni nem lehet itten, ez nem udvar, ez nem minden csókot kérni, ha akarik, így kell ám. Adj egy csókot, tilárom haj, nem lesz abból se húg, se baj. Vagy ha lesz és mondhat se baj, tilárom haj. Adj egy csókot, tillárom haj, nem lesz abból se húg, se baj. Vagy ha lesz is, mondd, hogy se baj, tillárom haj. Szimpla lények, így beszélnek, látod így furán. Mert mindkélek nem rebegünk, nem is hebegünk, de nem áll. Semmi forma, semmi norma, ó, ez szinte fáj. Ha én szólok, van eleje, no meg teteje, ha muszáj. Ha én szólnék, van eleje, meg a teteje, ha muszáj. Hisz, hogyha nem kéne beszélni, könnyebb volna nekem is élni. Hölgyeknél itt célhoz elérni könnyebb. Ennyi mindent mondani véltek, ebben nincsen hukk, amit értek. Cirhalmazni arra beszélnek, ez szép szó. Adj egy csókot, tilárom haj, nem lesz abból se húg, se baj. Vagy ha lesz és mondhat se baj, tilárom haj. Adj egy csókot, tillárom haj, nem lesz abból se húg, se baj. Vagy ha lesz is, mondd, hogy se baj, tillárom haj. Itt van. Most megyek, gyerek vagyok. Ez már nekem is sok. Legyünk egy-két organtásra. Jonycakát. Tillárom, haj. Szervusz, Miska! Hogy? Akarom mondani, alá szolgálja Taciló úr. Taciló, öreg apád. Hát te meg hogy mertél ide bemerészkedni? Hát, Mikor ide csak még góhóak vagyunk meg? Hát csak jöttem megkérdezni Alása, hogy nem volna-e kedve a gróf úrnak most már egy kicsit bejönni a hátsó udvarba is. Szép csillagos este van, ám? Hátsó udvarba, monoklival. Tudom vagy te marcsa. Nagyon jól meg vagyok én itt elégedve a viszonyokkal.
A fene, aki megette, hát csak nem akar örökkétig így maradni a grófok között. Hát ma miért nem? Itt nem kell lovakat vakargatni, csak enni, inni, kártyázni, meg tatogni. Úgy aragok már, mint a vízfolyás. Úgy táncolok a konteszekkel, hogy csak úgy hápognak. A kontextáncra meg én tanítottam. Hát csula jól megtanítottál. Miska, már a lakodalon se lesz megtartva. Dehogy nem lesz. Vagy veled, vagy mással. Mással? Igen, mással. Mert igen, csak kérdezgetik tőlem ezek a góp kisasszonyok, hogy szeretem a gyerekeket. Az van szíve a gróf kisasszonyokkal, kenceficélni. Na úgy, hogy neked a grófokkal. Az volna lelke, akit hagyni. Most megyei gyerek vagyok. Volna. De nagy legény, azt hiszi, hogy rám nem passzolna egy ilyen gróf kisasszony sejem szoknyája, hogy az én hajamat nem lehetne ilyen tornyos frizurába rakni. Aztán tudok én tanulni is, olyan ékesen, hogy ezeknek a kis grófoknak kiesne az ablaküveg a szemükből. No, miből lesz a cserebogár? No, Marcsa, egy szépen vissza a konyhába, mi jó dolgod van. Nem, amíg belennek gűn. Marcsa, elég ki, amíg szépen mondom. Nem meleg. Vas megyei gyerek vagyok. Nem meleg. 6 ököl se viszel innen. Nem-e? Na akkor majd én menek. Azt ide gyere utánám a tud. Miska! Miskám! Miska! Hogy itt hagyott? Oda meg utána se tudok menni. Na már, várj csak, Miska. Találkozunk még. Ennél nagyobbat és színesebbet nem találtam. Szép, fényes, nagy kard, csodálatos kard, ez volt a legfényesebb, legnagyobb. Hát jöttem én, most már enyém, csak is enyém, azt mondják, kleptománia, mit bánom én, ki mit beszél, egy csínyem vérbesdítő élmény, egy csínyem vér, egy csínyem vér, egy csínyem vérbesdítő élmény, egy csínyem vérbesdítő élmény. Da-da-da-da, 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 da-da-da-da-da. Szörnyű ez az esté, nagymama. Csak már vége lenne. Mi bajod van már megint nevel a baracsal? Kiábrándultam belőle. Ne beszélj, ugyan miért? Nem férfi. No csak. Őt itt megsértették. Felháborító módon. Akkor miért jött vissza? Miért sétál itt mosolyogva? Mint hogy semmi se történt volna. Hát mit kellene, hogy csináljon? Botrányt. Én az ő helyében olyan botrányt csinálnék, hogy összedőlne az egész kastély. Hát, ha csak ez hiányzik neked, nyugodtan a nyakába borulhatsz. Hogy? Úgy, fiam, hogy ez a baracs olyan botrányt csinált, hogy tényleg félek, hogy összedől a kastély tőle. Mit csinált? Azt nem mondhatom meg. Nagymama, könyörgöm. Ha nagymama tudja, én miért ne tudhatnám? Igazad van. Talán jobb is, ha tudod. Eleméri gróf, aki most itt mulat rajongói körében, nem más, mint a gróf úr segédlovásza Miska. Miska? Hát ez óriási. Örülök, hogy ilyen vidáman fogod fel. Hát nem ragyogó? Gróf kellett nekik. Hát most megkapták.
De erről jut eszembe. Ezzel engem is teljesen nevetségessé tett. Ezt sosem lehet neki megbocsátanom. Dehogy nem, már nagyon megbánta. El akarja vinni innen Miskát gyorsan, mielőtt kitör a botrány. Köszönöm, nagymama, hogy elmondta. Jaj, de jó. Már tudom, hogy fogom magam megbosszulni. Jó, kislányom, ez ennek a módja. Harag, bosszú, kibékülés. Oh, de szép is a szerelem. Oh, jön, meg nem mond neki, hogy elpletkáltam. Mi történt róla? Miért olyan hideg hozzám egész este? Mit keres itt? Ezek között, akik megsértették. Miért jött ide-vissza? Talán itt felejtett valamit? Igen. Magát. Márkius, Róla. mikor elment, elég lett volna egy szó. Megfoghatta volna a kezemet, és vihetett volna, ahová akar. Tehát akkor most miért mondta, hogy késő? Eleméri grófhoz megyek feleségül. Csöva. Ehhez! Ehhez. Hisz mégiscsak egy gróf. Róla mit tegyek, hogy ezt megakadályozzam? Márkius, Azt hittem egy percig szíve már enyém, csábított egy percig gyönyörű remény. Ó, mondjam miért tépte szét ezt a bűvályos tündérmesét? azt hittem az élet soha élt már, soha boldogság, soha napsugár. Egy percmely csak ne csodás vagy szép, ha eltámad innen ez az ügyesség. A nő szívét ismeri, ezer csodával van teli, ma még csalfán kacér veled, holnapra mindent elfeled, ma még tét hajlan ki, mindenki és senki, ez összeszél van teli, a nő szívét ismeri. Amíg tét hajnak ki, mindenki és senki, ez A nő szívét ismeri. Szívét ismeri, ezer csodával van teli, ma még csalfán kacér veled, holnapra mindent elfeled, ma még tét hajnak ki, mindenki és senki, ez
kisasszonykám, miért tetszik bőrű? Tán elhagyta a vőlegényet. Eltaláltam, Marcsa. Elhagy. Engem is elhagyott a nyomorult. Mégsem őgök. Én vagyok az oka. Mindig így van ez, kisasszonykám, addig ugrálunk, addig nem férünk a bőrünkbe, míg egyszer csak megugrik a legény, aztán akkor törhetjük a fejünket, hogy csalogassuk vissza. Én csak vissza akartam neki adni a tréfát. Ő dérezott egy lovászfiút, frankban. És megmutatta, míg gróf elemérit. Én meg tréfából azt mondtam, hogy akkor a grófhoz megyek feleségül. Ilyet még tréfából sem mondjon a kisasszony. Az a lovászfiú az én vőlegényem. Igazán? Gratulálok. Nagyszerű fiú. Meghiszem azt, Vas megyei gyerek. Úgy vágja hátba ezeket a kehes grófokat, hogy öröm nézni. De most elviszem őt innen, akár a fülénél fogva is. Ezért jöttél? Bárcsak, Marcsa. Az nekem is nagyon jó lenne, hogyha elvinnéd innen a Piskádat. Én is könnyebben ki tudnék békülni az én Pistámmal. Hát vinném én, de beszökött oda a nyomorult. Nem gyűn ki. Én meg utána nem tudok menni. Meg miért ne mehetnél? Így? Hát nem Moszková lesz. Ezen is segítünk. Tudsz-e racsolni? Tudsz egy pár szót franciául? Tudsz-e finoman beszélni? Hogy a fenében ne tudnék? Miskát is én tanítottam. Parancsol, grófnő! Leopold, kérem mondja meg a szobalányomnak, hogy készítse ki a legszebb estétoalettemet. Igen. Micsoda? Csak nem akar a kisasszony engem egy ilyen se eleje, se hátulja, se ilyen maskarába belebújtatni. Ha mentenhasra esték benne, Bízz csak rám, Marcsa. Olyan grófnőt faragok belőled 5 perc alatt, hogy a tulajdon Miskát sem fog rád ismerni, na gyerünk! Gyere Miska, gyere csak! Még iszunk egyet, aztán szedjük a sátorfákat. Hát akkor menj a tekintetes úr. Elmegyünk mind a ketten. Hey, nagyon jól érzem magam. Én magam részéről még maradok. Na, akkor egészségedre. Egészségre, tekintetes úr. Nem menek. Na, ide figyelj! Én kértelek erre az egészre, most én kérlek, hogy hagyd abba, elég volt a tréfából. Dehogy elég. Ha én egyszer elkezdtek egy tréfát, akkor azt végigcsinálom. Értsd már meg, nem akarom, hogy botrány legyen. Nem? Nem. Hát akkor mi értelme volt ennek az egésznek? Hát ez az éppen róla miatt nem akarom. Ha? Éppen miatta kéne. Olyan kell úgy törődni egy kis sírással, toporzékolással. Engem se zsenír az, hogy Marcsa odakint toporzékol. Elnök úr, mi most megyébe tudjuk, hogy kell bánni a jánnyal. Ide figyelj, Miska, ha most nem jössz azonnal velem, én kidoblak. Igen? Nem tudom, mit szólnának hozzá a vendégek, hogy gróf Eleméri Tasszilut ki akar dobni Baracs. Egyszerű Baracs minden nélkül. Na ide figyelj, ha most nem jössz azonnal velem, én egyszerűen leleplezek és megmondom, hogy ki vagy. Igen? Igen. Na azt megcsináljuk. Csak hogy nem unatkozzunk. Fogadásról mindig sem volt szó. Ezt kikérem magamnak, ez sértés! Ezt kikérem magamnak! Mi történik? Mi történik itt? Majd kérem, mi történik? Mi ez? Kérlek, ez abba a hacsat állítja, hogy nem vagyok gróf Eleméri. Micsoda kérlek? Te a háborító kérlek! Hanem azt mondja, hogy én csak egy lovász vagyok, aki belebújt egy frakba. Hát, micsoda kérem, egy lovász? Hát ez lovagja, sügy! Párbaj! Miért lovásszal szóvakoztunk? Ne veszem meg a segédjeit! Vénök úr! Azonnal távozzék, kérem, távozzék! Akkor kérem én most... Pardon, uraim! Ez csak egy kis izé van. A fogadásról még úgy sem volt szó. Ez csak egy kis fogadás volt. Fogadás! Hát az fogadtunk tőlem a barátommal 1000 koronába, hogy elhiszik-e rólam, hogy nem vagyok gróf Eleméri.
Én azt mondtam, nem hiszik el. Hát persze, hogy nem hisszük el. Nem vagyunk mi hülyék. Mi már a szabról megismerjük. Tassilo barátom, én nagyon örülök, hogy megnyerted a fogadást. Hát ez óriási. Na tetszik látni. Apa, képzeld, milyen meglepetés. Váratlan kedves vendégünk érkezett. Igen, mondd ki azt, drágám, mondjad. Azonnal itt lesz, hozzád ki az autójából. Tassilo grófot keresi. Csak nem ette meg a fene. Az Elegéri kastélyban mondták nekik, hogy a gróf nálunk van az esélyen. Tovább száguldott autóján ide, hogy minél előbb a nyakába boruljon. Na miért pont az enyémbe? Ugye jobb lett volna idejében elmenni. De mondd, drágám, hogy ki lehet az a balma, izgatott vagyok már. Hogy kicsoda? Nos, kedves gróf, hát nem találjuk ki? Persze a ágába sincs találkozó. Hát a Méri grófnő! No fene. A szép Méri, Tassilo gróf kedves kuzinja, aki gyerekkora óta nem látott, és aki ég a vártól, hogy oroszlánvadász unokabátyja nyakába boruljon. Ele Méri grófnő! Méri van itt a kijárás. A grófnő azért jött, hogy összepakolja a kedves kis kuzinját, és hazavigye Elemérre. Ez egyre szebb lesz. Jó, tekintetes úr, bentett az Isten nyilat. Méri grófnő. Kérlek, Hogy itt mi van ma? Pardon, par exemple. A la bonheur. Jó estét. Mon mère, ma chère. Hogy van? Comment ça va, jól? N'est-ce pas? És a sarmon gróf úr is jól van. Akarom mondani, még izél? Hát már nem izél, de jó van. Pardon, hogy jöttem ilyen váratlanul, de már égtem a vágytól, hogy az én kedves Tassilómat, a minden, a szívemre ölhessem, lesz ta? Fenne a veszpáját. Itt halljak meg, ha ez nem a varcsa. Hát hol van ő, az én cher kuzenbátyám, a Tassiló? ott áll, szerülj! Ez a Szerüli? Én már sok Szerülit láttam, de milyen szépséges Szerülit még soha. Mon cher Tassiló! Másik. Oh, pardon. Nem ez? A másik? Hát én már sok szelétrát láttam, de ilyen kicsit még soha. Mon cher Tassilo! Mondom, hogy a marcsa. Hát megismerem a térdejárásáról. Hogy van? Hogy megváltozott? Hogy megnőtt? Nő az ember. Istálom. Lesz ma? Pardon, Excellence, de megbocsát a kegyelmes gróf úr. De én most ezt a rossz fiút direkten mente hazaviszem. N'est-ce pas? Hát mit tetszik szólni? Én levettem róla a kezem. De kedves Méri, talán nem olyan sürgős a dolog. Egy pohár peskő jól fog esni az utazás után. Tegye fele. Megihatjuk a brudersaftot az én kis Tassilókámmal. Kánya. Megítasz ezzel a kerkegrófnővel a brudersaftot. Mi pedig hagyjuk őket 4 szem közt. De 40 000 holdja van, megkérjük a kezét. Meg bizony! Hát, szervusz, Miska. Szervusz, marcsa. Így mulatok, úgy mulatok. Jó italokat hozzatok, egy dolgát is elhozzatok így. Mulatok mint egy gyúr, mint egy finom úr. Így vigalom, úgy vigalom. Ez az én hivatalom,
cseppért kár. Cintányéros cukorvilág, iszunk egy kortyocskát. Cintányéros cukorvilág, lopunk egy csókocskát. Cintányéros cukorvilág, ami akarnak édes nők. Cintányéros cukorvilág, amit igyuk meg a peskőt. Addig iszom, míg a világ eszom-iszom. Mert aranyos kedved van. Van, csak ugyan. Gyere, rica, arra rica, Kukorica, jössz. te ilyen mellém lát, drága viola. Add az italt, Húzd el a bajt! úgy se sokáig tart. Cinkányéros cukorvilág, iszunk egy kortyocskát. Cinkányéros cukorvilág, lopunk egy csókocskát. Cinkányéros cukorvilág, ami akarnak édes nők. Cinkányéros cukorvilág, addig igyuk meg a peskőt. Ide, te ne szpoglódni! Hát, úgy, mint maga. Olyan grófnőt még belőlem is lehet csinálni, mint amilyen grófot magából. Hát meg kell, hogy így csupaszít vagy ebben a maskarában. Szemben akármelyik oda menj! Hát akkor, gyere végre velem már! Nem én egy tapottat sem! Aztán miért nem, ha szabad tudnom? Mert megmondtam neked, ha nem menek, akkor nem menek. Még a római pápának öltözöl, akkor sem. Ha, Majd én megmutatom, ki lesz az úr a háznál. megmutatja? Ha, majd akkor én is megmutatom. Gyerünk, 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 kifelé, kifelé, innen, kifelé! Na, Marta, ne izé, mert leszelem a kontyoron. Azt próbálja meg! Azt akarja, hogy kikaparjam a két szemét! Kifelé, kifelé innen! Ez nem gróf, ez a Miska lovász, ez az én vőlegényem, Leopold úr! Hát kérem, segítsen már! Dobja ki! Én elsőn kilépek. Nagy segítség! Ha hol itt a gróf? Hol itt a gróf?
micsoda? Ez csak egy lovász gyerek, akit ha kell, még meg is verek. Hát tényleg, hogy egy konyhalány, kinek úri passzíója? Mosogatás! Hát persze, a marcsa! Hát persze! Hát ki csinálta velünk ezt a disznóságot? Ki tette ezt? Velünk ezt? Én! A baracs! Baracs! A baracs! A baracs! Csak egy kis perszürelmet kérek, Miska lovászt bemutatom. Paraszt de grófnak tettem én meg, s mindjárt túltett az urakon. Családfájam nem 1000 éves, de ezt nem vették észre rajt, s hogy a modora kis érdes, ez sem okozott semmi baj. Tassziló a neve. Mondhatom, rég mulattam, milyen jó. Hölgyeim és uraim, bocsássanak meg nekem, de egy kis elégtételt jelent számomra, hogy láthatom. Mielőtt 4 év alatt lesz az emberből, grófot viszont 5 perc alatt lehet csinálni. Bárkiből! Jobbat, mint a valódi. De mama. És most drága Rolla, én búcsúzom. Nem felejtett itt semmit. De igen, csak a szívemet. Elemélni mindig! Mi az? Újabb kép van! Dobják ki! Elnézést, hogy egy kissé elkéstem, de helyett egy kis meglepetéssel szolgálhatok. Afrikában megnősültem, és bemutatom itt a feleségem. Eleméri grófni önméltósága. Maga egy nagyszerű ember, gratulálok. Én nem vagyok. Én is! Mini, ha mahátom! Drága Eleméri gróf, örülök, hogy újból láthatom, és engedje meg, hogy bemutassam Rolla kisasszonyt. Kedves Tassziló, már rég találkoztunk, de most nekem is van egy kis meglepetésem. Feleségül megyek a Mérti úrhoz. Drága Rolla, soha senki nem vehet el tőlem, drága. A nő szívét kiismeri, ezen csodával van terít. Ma még csajfány a szívben, holnapra mindent elfelel. Ma még téged holnapig mindenki senki. Ezer széjjel van terít, hol ő szívét kismeri. Ismét elájulnátok. Hadd mondjam el, hogy ez nagyon is rendben van, mert te apád is csak egy segédjegyző volt, akivel annak idején a vásárban találkoztam. Minden előkelő családba előfordul. Hát akkor én is bejelentem, hogy Miska elvesz engem feleségül. Gyerünk, Miska! Én még maradnék egy kicsit. Miska! Marcsa, én Vas megyei gyerek vagyok. Én mondom meg, mikor menünk. Van még egy kis elintézni valónk. Ilyen fájn családban jó lenne tovább lovászinasnak lenni.
De gróf úr, fel kell, hogy mondjak, mert a Marcsával együtt elszegődtünk a mérnök úrhoz. Cifra szűre nincs a lónak, kocsis nem adó gerófnak. A geróf csak fittyent rája, míg a kantárt pucoválja. Csili, csili, két dolmány, a graffelől fittyent hány. Csili, csili, két dolmány, milyen fittyent hány. Felmászott a nyúl a fára, egyszer ment el Bálvasára. 3 krajszárnyeg 100 pengő, tű, de kár, hogy bálba mentünk. Csili, csili, két dolmány, a graffelől fittyent hány. Csili, csili, két dolmány, milyen fittyent hány. Szeptemberből október lesz, novemberből december lesz, januárból december lesz, a Miskából nagy szamár lesz. Csili, csili, két dolmány, a graffelől fittyent hány. Csili, csili, két dolmány, milyen fittyent hány. Januárból február lesz, belőlünk meg házas pár lesz. Akár Nem megy a vasút, a végállomás az Hollywood. Csili, csili, két dolmány, a graffelől fittyent hány. Csili, csili, két dolmány, milyen fittyent hány.
Ó, volt. Elmentünk, lejátszottuk. Kedves Los Angeles-i közönség, én nagyon nagy örömmel állok itt is. Köszönöm, hogy eljöttünk. Köszönöm a védnököknek, hogy ilyen sokan gondoltak, hogy egy jó előadást kell csinálnunk. És nem szabad nekünk megfeledkezni arról, hogy nekünk van egy vendégünk itt Magyarországról. Péter barátom, aki bennünket nagyon sokat segített. És még egyet szeretnék emlegetni, kedves főkonzul, tudom, egy kis üzenete van a részünkre. Legyen szíves, fáradjon föl, itt van a gyerek. Ja, ott is van gyerektől jár. Nökködöd a kamerát. Kedves Sándor, kedves színházi társulat, gratulálok, és a főkonzulátus nevében szeretném köszönetemet és elismerésünket kifejezni azért, hogy egy ilyen nagyon jó színvonalas előadással hozzájárultatok továbbra is ahhoz, hogy a Los Angeles-i magyar kulturális élet tovább pezsegjen. Sok sikert és nagyon sok ilyen jó előadást kívánunk, és neked külön köszönöm. Itt.